olyan volt, hogy mennyire állok az autót, mekkora megjön a lépéskor, meddig pillanat feltekerni, a kocsiban a hangerő, a kocsiban a hangerő. Hogy menjek be mondja, melyik ajtól menjek be, jöjjön ki, hogy a menjek be mondja, melyik ajtól menjek be, jöjjön ki, hogy a menjek be mondja, melyik ajtól menjek be, jöjjön ki, hogy a menjek be mondja. Kívánok nektek jó bulizást!